Nagyon kis aranyos, tavaly, amit bemutattunk, ez nagyon tetszett mindenkinek. Hát lássuk akkor az elsőt. Jó, tehát ez egy 9 lövéses picike kis telep, nem nagy, buli indító neveket adnak neki. Stalingrad következik. Na, ugye milyen cuki? Tehát ahhoz képest, hogy 3200 forint, egészen kultúrált. Na, ez volt akkor a 2-es számú, jó? Csak mondom egyébként szakmailag, hogy azért mondogatom a kalibert, 12-es kódszámmal fut a kis picike. Az egyik pirotechnikus kollégánk úgy hívja, hogy Kis Bruti. A brutálisnak a rövidítése, a Kis Bruti következik. 6300 forintért áll most rendelkezésre, de ő már egy 25 mm-es termék, és 16 lövést tud. Na lássuk az egyik Kis Brutit, jó? Na, szóval itt látjátok a különbséget, most már érzitek ti is, ez egy 25 mm-es kaliber volt, az előzőek azért vékonyabbak voltak, sokkal nagyobb a bontás, és sokkal erőteljesebb az indulás is. Na, a Kis Brutinak van egy tesója, a 318-as kódszámmal, az is egy Kis Bruti, 6300 forint, ugyanúgy, mint a másik. És ez a 4-es számon van a listát, hogyha nézitek, és ha valakit érdekel, ez a 4-es, jó? Menjünk a 4-esre. Na, ez a 6300-as kategória, elég kulturált, 6400-ért. Igen, ez volt a 142-es, az 5-ös lövés. A 6-os, ami következik, az hasonló paraméterekkel és hasonló áron van, tehát 25 lövést tud, 20 mm-es a kaliber, és az ára ugyanúgy 6400 forint, úgyhogy ez lesz a 6. a listában, a 6. lövés. És ennek egy kicsi finálét is raktak a végébe, hogy összegyorsították az utolsó 3 vagy 4 lövést, és az egyszerre ment. Ez az Assassin néven futott egyébként, jó? A következőnek a nevét azt mi adtuk, mert nagyon szép csaj van a képen, amiben be van csomagolva, úgyhogy ez lett a Vénusz. A Vénusz néven fut, ez a 7-es a listában, és ez egy 16 lövéses, 25 mm-es, tehát egy picivel vastagabb lövésű terep, 6600 forint az ára. Mehet is.
Na, ennek is volt egy pici fináléja. Az elején, amikor beszéltem a tűzijátékokról, akkor elmondtam, és a lövészszám viszont 36, ez egy kicsit tovább működik, mint az előzőek, az ára pedig 7000 forint. A lövés listában ő a 8-as. Először akkor a 9-es lövésszámmal a 11901-es kódú jön. Ez volt a 11901-es, és most a 9-es, vagy bocsánat, a 10-es jön a sorban, a tesója, a 11902-es. Hadd lássuk. Ilyen volt a tiéd? Na, ez jó volt, ugye? Ugye? Igen. Hallom itt, hogy ez szép volt. Na, a következő akkor a 11-es lesz, ami árban ugyanez, mint az előző kettő. Hasonló a lövésszám is, 19, illetve ugyanaz, és a 25 mm-es kategória Amazon néven fut. Ezen is egy szép csaj van a csomagolásán. Mehet az Amazon. Eléggé szép volt. Ugye milyen jó sor? Ez már egy 30 mm-es terep, 25 lövést tud. Ez a kategória, felhívom a figyelmet, egész évben megvásárolható. Eléggé nagy. Szóval, és ebből 2 tarthatsz otthon, mert hogy 495 g a hatóanyag tartalma, ami benne van. Tehát ha te neked van 2 ebből otthon, és azt te fellövöd magánterületen, akkor még mindig teljesen legálisan vagy, és ha feljelent a szomszéd, mert annyira cuki kedves, akkor beperelheted rágalmazásért a drágát. De felhívhatsz minket, és elmondjuk egyébként a rendőröknek is, meg a szomszédnak is, hogy ez legális. Amúgy meg egyébként a termékre rá van írva minden, jó? Tehát, hogyha valakit nem tudja, hogy mi a törvény, meg hogy mi a stájsz, akkor olvasgasson. Ja, gyengébbek kedvéért van egy törvény, meg van egy címke. És az mindent elmond, de szívesen segítünk a hatóságnak, meg a szomszédnak is, ha felhív. A 13-as lövést akkor a Márton indíthatja is. Az árát majd...
Na, tehát ez a legális, tehát az eddigiekre az mind nem igaz, de erre igaz lesz, jó? És ez csak a szilveszteri termék kategória, 3-as osztályú egyébként. Most az első lövésünk az egy 100 lövéses telep lesz. 100 lövéses. Nem vastag, tehát a kalibert, ami a kalibert illeti, csak egy 20 mm-es, tehát olyan, mint az első lövésünk, ami volt 2100 forintért, csak ez 100 lövés, és itt a gyorsasággal kompenzálja a kis kalibert. Elég régi ez a vendégünk, ez az 505-ös. Nagyon sokáig favorit volt, és szerintem még marad is, mert nagyon cuki. Az ára, mondom az árát, 19.990 forint. Jó? 100 lövés és vegyes összeállítás. Mehetünk. Én a desszertet, ami egy 48 lövéses telep, az összes lövés 30 mm-es. Már bemutattuk egy pár évvel ezelőtt ezt a terméket, nagyon szokták szeretni, ez egy komplett tűzijáték összeállítás. Az azt jelenti, hogy vannak lövések, amik egyenesen mennek, és vannak, amik legyezőbe mennek, tehát V alakba, és ezek váltogatják egymást. Ez egy nagy telep, szilveszteri kategória, ahogy már az előbb is mondtam, az ára ennek mérten 25.000 és 990 forint. A lövés listában a 15-ös, és ma este az utolsó, amit bemutatunk. Desert Storm a nevezetessége, és 48 a lövés, 30 mm-rel. Hadd lássuk! És ez volt a finálé, jó? A desszert.